A ma esti témánk: mi a közös a Tourette-szindróma és a tejre kialakuló ekcéma között? Bevallom őszintén, ez a téma engem teljesen felvillanyozott, hiszen itt három olyan dologról beszélünk, ami, hát hogy is mondjam, nem hétköznapi. A tejre kialakuló ekcéma számomra egy nagyon érdekes dolog volt, ezt a Facebook élő bejegyzésben, amit szerettünk volna készíteni egy Facebook élő bejegyzést, már a valóságállom illúzió számomra egy kicsit összemosódik. Abban kérdeztem volna Kareszt, hogy mitől alakul ki az ekcéma, vagyis hát hogy van ez a tejre kialakuló ekcéma témaköre? Ki fog derülni? Remélem, hogy erre is választ kapunk. Igen. A ma esti témánk: mi a közös a Tourette-szindróma és a tejre kialakuló ekcéma között? A Tourette-szindrómáról néhány bevezető gondolatot szeretnék megosztani a kedves hallgatókkal. A Tourette-szindróma akféle gyűjtő fogalom. Azokra mondják, akiknél az idegrendszeri motorikus, tehát akaratlan mozgásos és vagy vokális cselekvések, a tikkek különféle formában állandósulnak. Megakadályozásuk, elhárításuk pedig reménytelen vállalkozásnak tűnik. A Tourette-szindróma azonban nem betegség, legalábbis a szokásos neurológiai értelemben akadémikusan tekintve. A szakirodalom zavarnak, vagyis tünet együttesnek nevezi, mert ami valljuk be, hogy szerint igaz az érintettek számára. Így van. Mivel a Tourette-szindróma tünetei már egészen korán gyermekkorban jelentkeznek, a tikekre kapott reakció a szülőktől, a pedagógusoktól, a többi gyerektől már annál inkább okozhat lelkisérülést, frusztrációt. Bár a jelenséget már a 19. század elején említik, George Gilles de la Tourette, francia orvos, az első publikáció után 60 évvel, 1885-ben 9 esetet ír le elmegyógyintézeti megfigyelései alapján. Innen a Tourette-szindróma elnevezés. Egészen az 1960-as évek elejéig nem tulajdonítottak ennek a jelenségnek, szindrómának különösebb jelentőséget. Úgy vélték, hogy a furcsa mozgások és a hangoskodások mögött valamiféle trauma áll, ami idővel vagy elmúlik, vagy nem. Ám miután egyre több olyan esetet diagnosztizáltak, amelynél az okokat nem lehetett lelki sérüléssel megmagyarázni, a kutatók figyelme is a Tourette-szindróma felé fordult. Magyarországon a Tourette-szindróma szinte ismeretlen volt a 20. században, sokáig az egyetemi tankönyv meg sem említette. Noha a szakemberek nem győzik hangsúlyozni, hogy a tik jelenségek kialakulása nem pszichés probléma, a fogalom szerepel a betegségek nemzetközi osztályozásában, a BNO-ban is. És bár a tikkelés egy rakás más idegrendszerű megbetegedés során is kialakulhat, gondoljunk itt az alkoholra vagy a droghasználatra, a BNO-ban szereplő zavarok közös jellegzetessége, hogy 18 éves kor alatt jelenik meg, a kialakulása pedig nem magyarázható más betegségekkel. És akkor nézzünk egy kis statisztikai hozzáállást is. A statisztikák szerint világszerte a gyerekek, elsősorban a fiúk 20%-ánál előfordultik, ám a súlyos, már az életminőséget is zavaró esetek nagyon ritkák. 500-ból egy ilyen, ha előfordul, akkor is a leggyakrabban más betegségek, elsősorban kényszerbetegségekkel vagy hiperaktivitással együtt járó tünetként tekintik. A pszichológusok szerint a kezelést leginkább az nehezíti meg, hogy az iskolaorvosok, a pedagógusok még ma is nagyon ritkán ismerik fel a Tourette-szindrómát, vagy ha fel is ismerik, mivel a családon belül gyakran tabunak számít a tikkelés, a gyerek nem jut el hozzájuk. A szülőkben pedig fel sem merül, hogy fenyegetésen, elfolytáson kívül más megoldás is létezik. Gyakran azt hiszik, hogy a gyerek így akarja őket idegesíteni, és lefeljebb felháborodnak,
És ezek azok a helyzetek, amelyek később nagyon súlyos és nagyon káros módon befolyásolják a gyermek személyiség fejlődését. De hogy mindennek mi köze a tejre kialakuló ekcémához, egyáltalán hogyan kell erre a kórképre, tünetre, tünetegyüttesre, zavarra, vagy nevezzük bárminek tekinteni, ezt ma a germánygyógytudomány szemszögéből fogja bemutatni kedvenc előadóm, dr. Budai László Károly, orvos, természetgyógyász, életmód tanácsadó és germánygyógytudomány terapeuta. Nagy szeretettel fogadják. Karesz? Köszönöm szépen. Mi a közös? Ki fog derülni? Kíváncsi vagyok. Természetesen az a mód, ahogyan mind a kettő kialakul. Hogy előre eláruljam. És pont azért hoztam össze ezt a két történetet egybe, hogy, hogy is mondjam, tágítsuk a gondolkodásunkat a germán gyógytudomány szerint. És látni fogjuk, hogy amint azt sokszor elmondtam már, hogy minél intelligensebb valaki, annál tökéletesebben tudja magát tönkretenni. Hát mind a két történet, a tejre kialakuló ekcéma és a Tourette-szindróma is nagyjából erről szól. De hogy mi az, hogy germán gyógytudomány, hogy mindenki értse, hogy miről beszélünk, az először dr. Rike Gerd-Hammerről kell néhány nagyon komoly méltatást elmondani, hiszen őneki köszönhetjük azt, hogy egyáltalán most már tudjuk, hogy mi a betegségeink kialakulásának valós oka, és ebből adódóan mi a valós megoldás ezekre. Nyilvánvaló, hogy a germán gyógytudományba nem tartoznak bele azok a helyzetek, amikor nem táplálkozunk rendesen, hiánybetegségek, vitaminhiányba, vagy egyéb táplálkozási hiány miatt alakul ki egészségkárosodás fizikai tényezőkre, tehát sugárkezelés, vagy vegyi tényezőkre, mérgek, kemoterápia, vagy éppenséggel az orvosi műhibák se tartoznak ebbe a körbe. Ám mert doktor a saját életében és a saját tragédiáján keresztül tapasztalta meg, hogy hogyan is működik a biológiai testünk, és az ő törvényszerűségei nem csak az emberre vonatkoznak, hanem az állatokra, a növényekre, sőt az egysejtőekre is. Hammer doktor egy feltaláló zseni, aki nem csak medicinát, hanem fizikát és teológiát is hallgatott a Tübingeni Egyetemen egyszerre, és a találmányai után már megkapta azt a szükséges pénzt, amiből családját el tudta tartani. Amúgy felesége is orvos volt, és négy gyerekük született ebből a házasságból. Majd mikor 1976-ban eldöntik, hogy a pénzért való gyógyítás helyett inkább a szegények támogatásával foglalkoznak, vagyis őket gyógyítják, Dél-Olaszországban, Nápolyban, ugye 1976-ot írunk, akkor a család kiköltözik Olaszországban, és 1978-ig a dolgok a tervek szerint történtek, ugyanis a jogdíjakból el tudták tartani már magukat. A 78. augusztus 18-án történik az a szörnyű tragédia, ami mindent megváltoztatott, a 19 éves fiát, Birk Hammert, két eltévedt golyó halálosan megsebesíti, majd 111 nap múltán Hammer doktor kardjai közt meghal. A DHS és ami mögötte van című előadásban ezekről a dolgokról részletesen beszélek, hamarosan kikerül. Ez is a több évek webkonferencia anyag közé. Tehát 1978. december 7-én Dirk Hammer meghal az apja karjai között, és Hammer doktornak ezután rövid időre, 7 hónapon belül heredaganata alakul ki, többek között hasártya megvastagodás is kialakul, és elgondolkodik azon, hogy valami kapcsolatnak kell lennie a fia elvesztése, halála, és az ő heredaganata között.
A sors úgy hozza, hogy 81-ben egy nőgyászati ráklinikán dolgozik, ahol a daganatos betegeket sorra kikérdezi, hogy milyen megrázó esemény történt az ő életükben a daganat kialakulása előtt. És minden betegnél kivétel nélkül a daganata kialakulása előtt történt egy váratlan lelki megrázkódtatás, amiben hát beleragadtak, ami nagyon súlyosan éltek meg, váratlan, meglepetésszerű történetről beszélünk, és az egészet magányosan élték meg. Ezek a fel nem oldott lelki megrázkódtatások az agy közvetítésével indítják el a szervi elváltozást, és ez az öt kritérium, amit itt ezen az oldalon látunk felsorolva, ez alkotja a DHS kritériumait, vagyis Dirkheimer-szindróma kritériumait. Az első természettörvényt Hammer doktor a rák vas törvényének nevezte, akkor még nem volt tisztában vele, hogy még további négy törvényt fog felfedezni. Viszont fia megjelenik álmában, és biztatja apját a további kutatásra, és megnyugtatja, hogy amit felfedezett, az pont úgy van, és nyugodtan közzé teheti. A lélek-agyszerv tengelynek a felfedezése és aztán kidolgozása, leírása, táblázatba foglalása egy teljesen feje tetejére állítja az eddigi orvosi gondolkodást, hiszen nem ismeretlen, rosszindulatú vagy egyéb okok miatt alakul ki egy krónikus betegség a szervezetünkben, vagy éppen egy daganat, hanem egy fel nem dolgozott lelki megrázkódtatásból. Vagyis mindig lesznek váratlan, meglepetésszerű történetek, amelyek félelemmel fognak minket eltölteni, amit mint egy érzelmi konfliktus sokkot fogunk megélni, de az, hogy ezt mennyire magányosan és mennyi ideig maradunk bent a konfliktusba, ez már csak tőlünk függ. Vagyis ha a mai napunkat is békével lezárjuk, empátiával, megbocsátással, megértéssel, vagyis érzelmileg engedjük el mindazt, amit érzelmileg indítottunk el, nos, akkor leáll ez a biológiai program, amit Hammer doktor értelmes biológiai különprogramnak nevezett, az EBK-nak ez a rövidítése, és megszűnnek azok a sinek is, vagyis azok a körülmények rögzítése, amelyek hatására újraindul az egész történet. Vagyis, ha nem oldjuk fel érzelmileg mindazt, amit érzelmileg indítottunk el, akkor a sinek figyelmeztetni fognak minket arra, hogy bizony itt még van egy feloldatlan program az életünkben. És valahányszor a körülmények ismétlődnek, már újabb félelem, újabb konfliktus nélkül is elindulnak azok a biológiai válaszok, amelyek ebben a túlélő programban részt vesznek. Minden az agy közvetítésével történik. A megrázó eseményre való választ, és a megoldásban is a válasz követhető mind a lelki állapotban, mind az agyi térképen, mind pedig a szervi elváltozáson. De akármi is történik, soha nem az számít, hogy mi történik, hanem az számít, hogy mi a beteg megélése az adott helyzetben, mert hogy mindenki számára az egyetlen valóság a saját megélése. Ezt most nem fejtem ki. Az előbb említett előadásban és az öt biológiai természettörvényben természetesen ez részletesen kifejtem, viszont nagyon szükséges bevezetésként elmondani röviden az öt természettörvényt, hogy aztán mindaz, amiről beszélni fogok, az érthető legyen olyan embernek is, aki esetleg csak ezt az egy előadást nézi meg. Második természettörvényben Hammer doktor, mint belgyógyász, főorvos, aki ugye ismeri jól a tünettant, rájön arra, hogy minden két szakaszban zajlik le a szervezetünkben, van egy konfliktus aktív szakasz, itt látjuk kék színnel besatírozva, és utána van egy megoldást követő fázis. Amíg a DHS nem csapódik be az életünkben, itt látjuk az első függőleges vonalon a vízszintes tengelyhez érintve, hát addig minden rendben van, nappal a szimpatikus, éjjel pedig a paraszimpatikus idegrendszer túlsúlya lesz. Ez egy teljesen normális váltakozás az egészséges ember életében.
Aztán becsap, mondjam úgy, az Isten nyila, és benne maradunk a félelemben, és ezért nem tudunk elaludni, vagy ha elalszunk, felébredünk, ezért nem tudunk nyugodtan enni, és veszteni fogjuk a testsúlyt, ezért emelkedik a vérnyomásunk, a pulzusunk, és ha sokáig bent ülünk ebben a szakaszban, akkor bizony a stressz hormonok mennyisége is meg fog emelkedni, természetesen annak függvényében, hogy mi volt maga a DHS. Eljutunk aztán a konfliktus megoldásához, a KM ezt jelenti, csak nem mindegy, hogy hogyan. Mert van az úgy, hogy az élet hozza számunkra a megoldást, és az a konfliktus, amit megéltünk, az már tárgytalanná válik az életünkben, vagy elköltözünk, vagy munkahelyet váltunk, vagy megszűnik egy kellemetlen partnerkapcsolat, stb. De ha nincs érzelmileg feloldva, még egyszer mondom, a körülmények, a hasonló körülmények újra fogják indítani már DHS nélkül is a programot. Vagyis a konfliktus aktív szakaszban összefoglalva a stressz tüneteit élvezhetjük, és gondolom ebből már mindenkinek van tapasztalata, viszont mikor megoldásban megy át ez a biológiai program, akkor a gyulladásos tünetek jönnek, vagyis amikor gyógyulunk, akkor azt pont betegségnek nevezzük ki, mert fájdalmas egy bizonyos terület, éppenséggel duzzadt is, vagy piros is, és nem működik megfelelően, és ugyanakkor meleg is az egész terület. Tehát a rubor, tumor, kálor, dolor funkció lézá, amit már középkorban leírtak, az teljes mértékben mai napig is érvényes. A gyulladásos tünetek közepette, tehát víz gyülemlik a gyógyuló szövetekbe, ezért hívja Hammer doktor exudatív fázisnak, ettől lesz a duzzanat is, de ez a duzzanat ez nem csak szervi szinten, hanem agyi szinten is megjelenik, és ez okozza a fejfájást, és ez a duzzanat pontosan a Hammeri guszban, vagyis ennek a konfliktusnak az agyi reléjében alakul ki. A folyamat természetesen halad tovább, ha mi nem okozunk valamilyen akadályt a további lezajlásnak, akár gyógyszeresen, akár más történetek miatt, újabb sínek miatt, ugye, ha nincs megoldva a konfliktus érzelmileg, és itt éppen sínre kerülünk, akkor már el is akadt ez a megoldás. Következik az epileptoid krízis, ami epilepsziás görcsrohamot jelent abban az esetben, ha a DHS-ben valamilyen mozgással kapcsolatos konfliktusunk volt. És ha Tourette-szindrómáról beszélünk, akkor itt az epilepsziás görcsroham helyett izomrángások fognak megjelenni, akár sorozatban, akár csak elvétve ritkán egy-egy, és ezek az izomrángások pontosan a mozgással kapcsolatos konfliktus megoldásának a kellős közepét jelentik, csak ne feledjük el, ha nincs érzelmileg lezárva a történet, akkor a sínekről újra és újra elindul a program egy régi, fel nem adott konfliktus miatt. A szervi szinten természetesen itt fogjuk az epegörcsöt, a vesegörcsöt, a mélyvénás trombózist, a szívmegállást, a tüdőemboliát, stb. Megtapasztalni. A tünetek hevessége mindig attól függ, hogy meddig ültünk a konfliktusban. Mekkora ez a konfliktus tömeg, vagyis az idő és az érzés intenzitásának a szorzata fogja adni a konfliktus tömeget, de ezeket a tüneteket itt az epileptoid krízisben sokkal hevesebben fogjuk megélni. Nem szivatásból létezik ez a rész a megoldási szakaszban, mert ennek a legfontosabb hozadéka az, hogy az agyi központból kipréselődik a víz, vagyis először az agyi relé jön rendbe, majd ez a víz kipréselődés azt is jelenti, hogy szervi szinten is ürítjük azt a vizet, amit betároltunk itt az exudatív fázisban, és ezért lesz az, hogy több vizeletet ürítünk, mint amennyi folyadékot megittunk. Utána következik a gyógyulási szakasznak a harmadik része, vagyis azok a szövetek, amelyek még exudatív fázisban csak laza szerkezetűek, itt fognak a hegesedési fázisban megerősödni, de hogy ez meg tudjon történni, iszonyú fáradtságot, extrém fáradtságot fogunk érezni, a fájdalmak ismét megjelennek, pontosan azért, hogy ágyban maradjunk.
Természetesen innen is el lehet, meg lehet akadályozni a gyógyulás befejezését, de ha tudom, hogy éppen hol tartok, akkor tudom, hogy néhány nap választ már el a teljes gyógyulástól, és ez meg is történik, ha az emberek tudnák, hogy hogyan zajlanak le ezek az értelmes biológiai különprogramok. Értelmes, mert mindegyiknek a túlélés és a faj fenntartása az értelme, és külön program, mert nem unalmunkban betegszünk meg, hanem egy olyan fel nem oldott félelem miatt, amelyet ha nem élnénk meg, vagy ha lezárnánk, akkor ezek a programok el se indulnának. Vagyis még egyszer mondom, nem újjék el nap a te haragoddal. És beszéltem róla, hogy elakadnak a programok. Igen, itt van alól az a helyzet, a függő gyógyulás, amikor a megoldási szakasz első fázisában, tehát még az exszudatív fázisban, amikor gyulladásos tüneteink vannak, rövid időre megszakad ez a történet, mert sínre kerültünk, optikai sínre. Aztán folytatódna, de megint sínre kerülünk, és ez fogja biztosítani a hosszú időn át fennálló gyulladásos tüneteket. A policiklikus lefolyásban a helyzet az, hogy rövidebb, vagyis kevesebb szer kerülünk sínre, és ebből adódóan a program mindig ki tud futni elejétől a végéig. Ezért a történet ritkábban ismétlődik meg, legyen itt szó akár egy mozgászavarról. És fent látjuk azt a helyzetet, a meg nem oldott konfliktusnak az ábráját, Hammer doktor szerint természetesen, mert az ő munkáira hivatkozok, az ő könyvészetére, tudására hivatkozok, és abból merítkezek, hogy úgy mondjam. Tehát a meg nem oldott konfliktus a biológia teljes lemerítéséhez fog vezetni. Egyezünk meg, hogy stresszben élni sokáig nem lehet, tehát valamikor a dolgainkat meg kell oldani, vagy tönkretesszük magunkat, kérdés, hány programot indítunk el, természetesen, és ezeknek az elindított programoknak a tünetei teljes színes tüneti képet fog létrehozni, amit különböző nevekkel fog a medicina illetni. A harmadik törvény felfedezése előtt Hammer doktor visszalapozott az alapozó tantárgyakban, és rájött az embriológiából, amit mindannyian tanultunk és vizsgáztunk belőle, hogy minden szervünk, minden szövetünk ugye a három csiralemezből fejlődik ki, ami viszont a megtermékenyített petesejtből jön létre. Nos, a három csiralemez sárga, narancs és piros színekkel ábrázolva Hammer doktor jóvoltából. Azt jelenti, hogy adott szöveteink mindig egy csira lemezből tudnak kialakulni, és amint látjuk, ezeknek meg is vannak az idegi központjaik. El szoktam mondani, hogy a biológiában nincs demokrácia, viszont fantasztikus rend van és hierarchia. Minden sejt tudja, hogy mi a feladata egy életen át, és ez be is tartja, és mindig az adott idegi központból fog érkezni az adott sejthez a megfelelő parancs egy bizonyos működés elvégzéséhez. A sárga színnel jelzett belső csiralemezből származó sejtjeinket, tehát amit látjuk, az agytörzs irányítja, és ide a falat konfliktusok tartoznak, idézőjelbe a falatot, mert nem csak táplálék falatról beszélünk, hanem víz, levegő, fény és hangfalakról is, vagyis azokról a dolgokról, amelyek feltétlenül szükségesek, alapvetően szükségesek az életben maradáshoz. Nem véletlen, hogy ezt a legősibb agyi központ az agytörzs vezérli. A narancssárga, vagyis a mezodermából, középső csiralemezből származó sejtjeink két irányba fognak fejlődni, differenciálódni. Azok, amelyeket a kisagy irányít, azok mindig szaporodni fognak konfliktusok kis szakaszban a vélt vagy valós támadásokra, illetve a túlzásba vitt aggódás miatt, amit gondozási konfliktusnak nevezünk. Természetesen ez már a mell tejtermelő hámját fogja érinteni.
A vélt vagy valós támadásokra az írha, szövetei vastagodnak, illetve a járulékai, és a hashártya, mellhártya, szívburok tartozik még ide. Erről is külön webkonferenciát tartottunk, utólag mindenki megnézheti. A kifli alakú narancssárga képlet itt fönt, középen, az a nagy agynak a fehér állomány része, amint látjuk innen, a piros mezőből hiányzik, valójában ott van, csak didaktikailag van most szétszedve. Tehát ez a nagy agyhoz tartozik, és ide mindig az önleértékeléssel kapcsolatos érzéseink fognak becsapódni, ami önpusztítást jelent a szervezetünk számára, vagyis itt a konfliktus aktív szakaszban már először sorvasztunk, majd a megoldásba visszaépítjük azt, amit lebontottunk, pontosan azért, hogy erősebb szöveteket, megfelelőbb szöveteket építsünk, mint amit lebontottunk. Mert ha valami nem biztosítja a túlélésemet, azt le kell bontani, és helyette erősebbet kell építeni, ez a biológiai értelem. Az önleértékelés mindig a mozgással kapcsolatos sejtjeinket érinti, vagyis amit látjuk itt a csontrendszert ábrázolva, a csontszövet tartozik ide, és nyilván a csontokat összekötő inak, porcok, a harmadik az izomzat, a negyedik az erek, osztógyűjtő nyirokerek, az ötödik pedig a kötőszövet és zsírszövet, ami ide tartozik, mindig bontunk tünetmentesen, visszaépítéskor fájdalom jelentkezik, kivéve a kötőszövet és zsírszövet esetén. A piros színnel jelzett külső csiralemez sejtjeit, amit látjuk, a nagyagy kéreg irányítja. A piros baba az elválasztási konfliktusokra utal, vagyis arra, amikor nagyon szeretném, vagy nagyon nem szeretném, hogy valaki hozzám érjen. Itt is először sorvasztunk, majd visszaépítjük a kültakaróhámját, tehát ezt mindenki látja, a bőrének a legfelső részét, ami elválaszt minket a külvilágtól. Nagy agy a birtok konfliktusokat is irányítja, és mind az elválasztási, mind a birtok konfliktusokról külön webkonferenciát bárki megnézheti. Ugyanakkor a nagy agynak a mozgató központjából indulnak ki az akaratlagos mozgások, vagyis az, amit én tenni akarok. Ezek a mozdulatok innen az agykéregből indulnak ki, ide érkeznek a jövőből, a frontális lebenybe, és a múltból érkező félelmek a nyakszirti lebenybe, vagyis a látóközpontba, megfelelő tüneteket okozva, illetve minden érzékszervünknek az információját a nagyagy fogja érzetté alakítani. Ez a Hammer doktor által készített nagyon-nagyon egyszerű és átlátható rajz, egyben arra is utal, hogy nem létezhetnek metasztázisok, vagyis áttétek. Ugyanis nem fog egyetlen endodermális sejt sem elbúcsúzni a központjától, az agytörzstől, majd bejelentkezni a fehérállományú magvaknál, és szólni, hogy én csontsejtté akarok alakulni. Ez kérem szépen biológiai képtelenség. Az, ha egy daganatos betegnek másodlagos, harmadlagos, negyedleges daganatai alakulnak ki, az mindig egy újabb és egy újabb és egy újabb félelemre fog megtörténni, ugyanis ha valaki azt a diagnózist hallja, hogy rák, rögtön a halálfélelmi konfliktust éli meg, és ez elindítja a tüdőszövet szaporodását. Ezért beszélnek az akadémikus orvoslásban áttétről a tüdőben, de még a prostata sejt sem tud tüdősejté átalakulni, kérem, ez biológiai képtelenség. Vagyis, ha tudom, a kapott diagnózis pillanatában, hogy a rák az nem halálos, az egy értelmes biológiai különprogram, és ennek a ezt én indítottam el egy fel nem oldott, súlyos érzelmi megrázkódtatással, de én le is tudom állítani, és akkor a biológia mindent helyre tesz, nos akkor azt hiszem, hogy ez egy nagyon, de nagyon jó hír. Rámutat Hammer doktor a harmadik természettörvényben, hogy lesznek sejtjeink, amelyek konfliktus aktív szakaszban szaporodnak, mint a falat konfliktusok, valamint a vélt vagy valós támadások kapcsán. A felesleges sejteket viszont lebontjuk a megoldási szakaszban, mert nem tartunk el egy felesleges sejtet sem.
Ha viszont a konfliktus aktív szakaszban sejteket bontottunk, mint az önleértékelés, az elválasztási konfliktus, birtokkonfliktusok esetén, akkor a hiányzó sejteket visszaépítjük a megoldási szakaszban, és természetesen a kérdés az, hogy a program egyszer fut ki, vagy többször, vagy esetleg elakad. És nyilvánvaló, hogyha egy működést változtattam a konfliktus aktív szakaszban, tehát kialakult egy bénulás, egy izombénulás, akkor a megoldási szakaszban ez a bénulást okozó blokk feloldódik, és a mozdulatok és minden helyre fog jönni. Természetes, ha ezt mind megengedjük, és tudjuk, hogy mindez hogyan zajlik, ezekről részletes információt lehet találni az izomrendszerről szóló webkonferencia anyagban. A negyedik természettörvényben Hammer doktor rámutat, hogy a bennünk élő mikroorganizmusok a csíralemezhez kötötten fejtik ki hatásukat. Ezt ő fedezte fel. Már Louis Pasteur idejében Antoine Béchamp szólt, hogy nem a gombák, nem a baktériumok okoznak betegséget, vagyis a mikroorganizmusok, hanem a millió, ami körbevesz minket. Mármint a környezethez tartoznak ezek a mikroszkopikus élőlények, nem az okozói, kísérői a gyógyulásunknak. Természetesen a Louis Pasteur gondolata volt az, amit végül is átment a köztudatba, és ezt már úgy emlegetjük, mintha egy bizonyított tétel lenne, hogy ezek kórokozók. Vannak kórokozók, betegséget okozó mikroorganizmusok a testünkön kívül. Ez biztos, hogy vannak. De amik a mi testünkben vannak, és velük együtt szimbiózisban élünk, azok nem kórokozók, azok mindig csak a megoldást követő fázisban fognak, mondjam úgy, hogy akcióba lépni, vagy segítenek lebontani, vagy segítenek visszaépíteni a megfelelő sejteket, pontosan csíralemez eredet szerint. Mindez az agy közvetítésével, az agyi parancsra fog megtörténni. Az ötödik természettörvényben Hammer doktor rámutatta a lényegre, vagyis arra, amit már mondtam, hogy mindennek értelme van. A túlélés és a faj fenntartása. Viszont a DHS pillanatában, annak a függvényében, hogy én miként éltem meg azt a bizonyos történetet, már is a biológia elindít egy túlélő programot, ami vagy sejtszaporítással, vagy sejtsorvasztással, vagy működés változással jár. Ezt értsük meg. Tehát nagyon lényeges, hogy mindezt ezzel tisztában legyünk, mert akkor elmúlik a pánik. Ha tudom, hogy a fájdalom az éppen a gyógyulásnak a tünete, akkor már csak annyi dolgom van, hogy megnyugodjak, és a pánikkal, a félelemmel ne indítsak el újabb meg újabb programokat, mert a daganatos betegek is ebbe halnak bele. Nem a daganatukba, hanem abba, hogy túl sok félelem alapú programot indítanak el, és teljesen lemerül a szervezetük. Az akadémiai orvostudomány ugye teljesen másképp gondolkodik, és bár Hammer doktor már 1981-ben közölte az első természettörvényt, és 13 év múlva az ötödik természettörvényt is közölte, még mindig nem ezzel foglalkozik, a Tübingeni Egyetem még bírósági végzésre, felszólításra sem volt hajlandó elvégezni Hammer doktor téziseinek az ellenőrzését, verifikálását, pedig hát beadta a dolgozatát Hammer doktor, 3 nap alatt mindent ellenőrizni lehetne. Természetes volt ezen kívül vagy 30 verifikációs vizsgálat, ahol mindig Hammer doktornak igazat adta. A következőkben tehát gyakorlatilag ismétlésként szántom ezt a képet, a tejre kialakuló ekcéma folyamatával kapcsolatban, hiszen tudjuk az emésztésről szóló webkonferenciákból, meg az allergiáról szóló webkonferenciából, hogy a mindenféle gyomor és bélgörcsök, hasmenések a
ami mondjuk tejfogyasztására alakulna ki, az csak attól jött elő, hogy a tej símként szerepel, tanúja maradt egy olyan konfliktusnak, amit én bosszankodással éltem meg, csak hogy a bosszankodást nem oldottam meg. Innentől a bosszankodás és a tej összekapcsolva azt jelenti, hogy bármikor tejet fogyasztok, akkor elindulnak a bélgörcsök. Igen ám, de hogyha én mondjuk ezt az embert, aki felbosszantott engem mondjuk evés közben, nagyon szeretném ugyanakkor távol tartani magamat tőle, akkor természetesen, amint látjuk itt a kéznek a hátsó, tehát a kéz fejen, az eltávolító felületen fogok egy bőr sorvasztást elindítani, ami a megoldási fázisban nedvesen fájdalommal gyógyul, és hogyha végigfutna a történet, akkor nem is volna semmi baj, de elakad. Elakad, és ezért alakul ki az ekcéma. Természetes, hogyha ez a folyamat, mit tudom én, havonta egyszer történik meg, akkor mindig lesz a tejre kialakuló ekcémám, és természetesen, hogy a gyomorbél programok is jelentkeznek. Semmi rendkívüli nincs ebben, hiszen egy konfliktussal kapcsolatban volt kettő megélésem, és a két megélésre, a két megélés pedig összekapcsolódott. Ha még emlékszünk a múlt heti webkonferenciára, amikor a terhesség alatti konstellált állapotról és pszichózisról beszéltem, egy konfliktus megélése, az, illetve egy történet megélése három konfliktus becsapódását okozta agykérgi szinten ugyanarra az oldalra. Tehát remélem, hogy ha valakinek elkezd fájni a gyomra, vagy epés tünetei lesznek, akkor elgondolkodik azon, hogy jó lenne a bosszúságot megoldani, jó lenne lezárni békével a napokat, mert még senkitől nem kaptam visszajelzést arra, hogy bosszúsággal valamit az életében megoldott volna. És a függő gyógyulásban természetesen a tünetek elakadva maradnak, akkor policiklikusan fognak ismétlődni. Tehát vannak, amint már mutattam, függőgyógyulásos szakaszok, aztán ez elmúlik, és aztán újra jelentkezik, és ez már a kétfajta lefolyásnak az összekapcsolódása. Amint azt Réka bevezetőben is felolvasta, ugye a Tourette szindrómában érdekes tüneteket fogunk tapasztalni a rángatózástól, a grimaszokon, hörgéseken, sikolyokon át, sokféle mindent. Ugye leggyakrabban az arcon jelentkeznek ezek a tikkek, fejrángatás, pislogás, nyelvnyújtogatás, hunyorgatás, vagy valami hirtelen mozdulat, és ez mind a beteg akarata nélkül történik meg, és ehhez csatlakoznak még hangos megnyilvánulások, hörgés, szipogás, torokoszörülés, sőt kiabálás, böfögés, esetleg még káromkodás is, ezek a legritkább esetek, tegyük hozzá, de mindenki csak erre emlékszik. Vannak egyszerű tikkek, például a grimaszolás és ordibálás. Ez mondjuk egy olyan helyen, ahol egy tárgyaláson van valaki, ez igencsak kellemetlen eseményként fog ottan beírodni a történelembe. Nem csak tárgyaláson keresztül, azt hiszem, hogy egy kiló kenyérnek a megvásárlás is problémát jelenthet akkor, amikor az eladó azt gondolja, hogy csúfolódunk, hunyolódunk vele. Igen. A társas kapcsolatainkra nagyon rányomja a bélyeget. Az az oda nem illő, nem helyzethez való, vagy ha szeretnék egy csúnya szót mondani, akkor nem adekvát viselkedés. És amikor a szituációhoz nincs adaptálva, nincs hozzáillesztve a megfelelő viselkedés, arckifejezés, hangvadás, akkor ez nagyon sokszor feltűnést kelt, és pont a feltűnés miatt jön zavarba az illető, még akkor is, hogyha ennek a rossz hallásnak, tehát hogyha nem adnak hangot a rosszalló magatartás, rosszalló megítélésüknek a környezetben, akkor is egy óriási zavart kelt az, hogy vajon milyen reakciót váltok ki ezzel
a nem várt mozdulattal a társaim, az embertársaimban. És igen, és az a döbbenet, ugye, hogy ezek mind akaratlanul megtörténő hangadások és mozdulatok, és a tiket megelőző érzés leginkább viszketéshez vagy tüsszentéshez hasonlítható. Ebből is látszik, ugye tudjuk az elválasztási konfliktust, hogy a viszketés már a megoldási szakaszban jelentkezik, és ezek tehát mind a megoldás követő fázis tünetei. De ha belegondolunk abba, mert valószínű, hogy mindannyian átéltük azt, hogy a lehető legváratlanabb helyzetben tört ránk valamilyen testrészünk viszkető érzése, akkor az minden figyelmünket elvisz az aktuális eseményről, csak arra tudunk odafigyelni, hogy hogyan tudnék ettől az érzéstől megszabadulni. És a tüsszentés is egy ilyen dolog, hogy nem tudjuk visszafolytani, küzdhetünk vele, hát próbáljuk valameddig ezt visszafolytani, de minél inkább próbálunk ennek az érzésnek ellenállni, igen, annál elsőbb elemi belővel tör ez ránk, tehát így már nem a hétköznapi cselekvésekre figyelünk, hanem valaminek az elhárítására, elkerülésére, megelőzésére. Ez is jelentős mértékben befolyásolja az ilyen problémával küzdő emberek magatartását, illetve megítélését, hiszen abban a helyzetben, amikor próbál ennek a tiknek, ennek a megnyilvánulásnak ellenállni, akkor már nem a beszélgetőtársára tud figyelni, így nagyon sokszor ez is probléma, konfliktus generáló hatással bír. Így van. A Tourette-szindróma tehát egy függő gyógyulás, ami policiklikusan zajlik. És ezek a változatos tünetek közül a mozgással kapcsolatos konfliktus az, ami szembetűnő, nyilvánvaló a hangadás is. És mint tudjuk, a mozgással kapcsolatos konfliktus során a megoldási fázisban azt a mozdulatot fogom újra végigjátszani, amit a konfliktus pillanatában nem tudtam megtenni. Ugye az epilepsziás görcsrohamban is azok a mozdulatok ismétlődnek, amelyek a konfliktus pillanatában jelen voltak, vagy gondolatban végigfutott a betegnek a fejébe, hogy mit kéne tenni ahhoz, hogy ebből a szorult helyzetből megszabaduljak, csak ne feledjük, hogy az epilepsziánál egy sokkal súlyosabb élményről van szó, amihez halálfélelem is kapcsolódik. Itt erről szó nincsen, ezért nincsen eszméletvesztés, de van a konstellációról, ugye tudjuk, hogy két oldalt jelentkező, vagyis két oldalra becsapódó konfliktust jelent, anyagyerek és partner oldal, ami ide tartozik. Természetesen, ha a gyerek az anyai, az anyával kapcsolatban is, és az apjával kapcsolatban is megéli egy-egy konfliktust, és ennek mind a kettőnek motorikus mozgással kapcsolatos jele van, akkor az egyik agyféltekében is, meg a másik agyféltekében is lesz egy-egy hámeri góca, és innentől már arról tudunk beszélni, hogy motorikus konstelláció alakul ki. A függő gyógyulásban pedig ezek folyamatosan, vagy policiklikusan ismétlődő kényszermozgásokként fognak megjelenni. Itt látjuk kék színnel jelölve oldalnézetben a mozgató központot, ahonnan az akaratlagos mozgások indulnak ki. Tehát még egyszer, a függő gyógyulás azt jelenti, hogy izomrángások állandósulnak, kényszeres mozgások, mint korea minor és tikkek. Ez egy sorozat, és utána megszűnik a sorozat, és előfordul, hogy lesz egy szünet közte, és utána megint indul egy sorozat. De nem muszáj sorozatban induljon, lehet, hogy csak egy-egy mozdulat ismétlődik, ha is közben szünet van, ugye ez viszont már a policiklikus lefolyás. Hát ezért is mondtam, hogy a Tourette-szindróma függő gyógyulás policiklikusan. De nézzük meg az egyes tüneteket a germán gyógytudomány szerint, és akkor meg fogjuk érteni, hogy mit is kéne tisztázni az adott beteggel. Ne feledjük el, hogy a
az érintettek többnyire fiúk, és mindig 18 év alatt jelenik meg ez a Tourette-szindrómának nevezett akármi. Ha a dadogásról van szó, az mit jelent, hogy elakadt a hangom, a rémület, félelem, konfliktus okozza. A GIGE és a GARAD programjáról van egy külön webkonferencia, és tudjuk, hogy a GIGE-nek két reléje van, az egyik az izomzatot, a másik pedig a nyálkahártyát irányítja. Tehát az izom program fogja az elakadt beszédet, vagyis a dadogást okozni, a nyálkahártya program pedig a torokköszörülést, mert ugye berekedünk, és akkor kell a torkunkat köszörülni. Természetesen, ha ez megjelenik, akkor olyan sínre került az illető, amiből eszébe jutott az adott helyzet, amit ő rémület félelemként élt meg. A grimaszok, a nyelv nyújtogatása. Ezek olyan mozdulatok, amelyeket ugye nem tudott megtenni a DHS pillanatában. Na de mit jelent az, hogy grimaszok? Azt jelenti, hogy ugye az arcizomzatomat húzogatom. Az arcizomzatra mindig a bolondot csináltak belőlem program fog hatni, és akkor, ha emlékezzünk erre az előadásra, ugye az agyvérzésnél került többek között megbeszélésre, ez azt jelenti, hogy az egyik oldali arcizomzatom az per pillanat lebénul, és az erősebb izomzat pedig áthúzza az arcomat a másik oldalára, vagyis már is vágtam egy grimaszt egy pillanatra. Természetesen a nyelv nyújtogatása is arról szól, hogy abban a pillanatban ki tudtam volna csúfolni ezeket az embereket, akik így viselkednek, de nem tehettem meg, és természetesen, amikor a megfelelő körülmények sínek közé kerül az a gyerek, akkor a nyelvnyújtogatás az be fog indulni. Aztán van olyan is, hogy a pislogás meg szemhunyorgatás, vagy a fejemet elfordítottam. Miért? Mert nem így reagálok arra, amit láttam. Elfordítom a fejemet, hogy ne lássam, vagy éppen behunyom a szemem, ugye a szemhéjizmok összehúzódása, vagy éppenséggel elkezdek pislogni, mert nem akarom látni azt, amit látok. Most akkor gondoljunk el egy olyan helyzetet, hogy egy gyerek látja az apját és az anyját, hát mondjam azt, hogy veszekedni, vagy tetleges történetre kerül sor, és nem akarom látni, hogy mi történik az anyámmal, mert az apám hülyét csinált belőle, akkor az anya oldali szemét be fogja csukni, és nyilván az apa oldali arcizmát, meg a partner oldalit, igen, azt el fogja húzni. Tehát innen fog adódni az, hogy szemhunyorgatás és grimaszolás együtt. Tehát itt most aztán mindenfélét lehet mindennel kavarni. A kérdés az, hogy mit élt meg a beteg az adott pillanatban. De lehet, hogy egy nagyon erős gyanút élt meg, ugye bűzkonfliktus, aminek a megoldási szakaszában jön a szipogás. A hörgés azért, mert birtokféltést élt meg. És ugyanígy minden tünet mögött fel tudjuk fedezni azt, amiről szó van. Az idegrendszeri motorikus cselekvések és a hangos, a hangoknak a kiejtése is megoldható, ha tisztázzuk nyilván a konfliktusokat, a tünetek alapján ezt könnyű tisztázni, illetve a másodente méghent bevetjük segítségül, mert ez segít a konfliktus tisztázásában, újra megálmodjuk a konfliktust, és annak lezárásában is. Nyilván, hogy ez felnőtt embernek a gyógyítását fogja elsősorban segíteni, a gyereknek a gyógyulása akkor fog bekövetkezni, ha biztos lesz benne, hogy ez még egyszer nem fordul elő. A más tudenten méghen, amit elmondtam a múlt héten is, megakadályozza a recidivákat. Még az éjszaka beütő recidivákat is, mert nem tesz különbséget az agyunk a valóságállom illúzió között, de az optikai sín az újraindítja, tehát ezért lényeges érzelmileg feloldani mindent. A motorikus konfliktusoknak a következményei a konfliktus aktív szakaszban, mint mondtam, az izomnak a görcse vagy feszülése.
Előfordulhat, hogy az illetőnek először megfeszülnek az izmai, ugye, ez rögtön a konfliktus aktív szakaszra utal, majd utána megszólal valamiben. Mert ugye meg is rémült, le is blokkolta, és utána történik a hangadás, vagy akármilyen más tünet. Ilyenkor, hála Istennek, hogy ezek rövid ideig történő becsapódások, mert ugye ez hosszú ideig lenne, az izomgörcse azt bénulásnak neveznénk, spasztikus bénulásnak, ami a megoldásban lesz pegyhűt bénulás. Az izomsorvadását mindig az önleértékelés fogja elindítani, és itt van a fehér állományi központ, ami ezt elindítja, és nyilván szenzibilitási zavarok is létrejönnek, de ezt mind az izmokról szóló előadásban elmondtam. Szeretnék két rövid esettörténetet is bemutatni, hogy lássuk, hogy ez a gyakorlatban hogyan nyilvánul meg. A 30 éves Gábor úgy emlékszik vissza, ahogy szülei elvesztése után kezdett tikkelni, 11 éves kora után. Nagyszüleim neveltek, az első ezzel kapcsolatos élményem a szipogás volt, de ezt hamarosan követte a pislogás, a szemforgatás, a hajdobálás, de a mozdulat akkor is megmaradt, amikor levágattam a hajam. Attól kezdve folyamatosan élt bennem az a fajta kettőség, hogy minél jobban szeretném megakadályozni, annál nagyobb a késztetés, hogy mégis megtegyem. Két évvel később előjönnek a hangoskodásos tünetek, a hömögés, a krápogás. Megfigyeltem magamon, hogy a mozgásos dolgok folyamatosan változnak, a hangadások viszont folyamatosan jelen vannak változó intenzitással. Szerencsém volt az iskolában is, mert nem lettem gúnyolódások céltáblája. Magam is helyre tettem a dolgot avval, hogy ez nálam egy reakció, amit a szüleim halála váltott ki. Így van. 16 éves koromban elköltöztem otthonról, és az iskola mellett munkát kellett vállalnom. De mivel akkor még jó társaságban kerültem, sikerült valamelyest felengedni. Ekkor csillapodtak a tünetek. Na, milyen érdekes. Néha már azt hittem, végleg elmúltak, ám miután eléggé fárasztó volt az iskola mellett dolgozni, ha nagyon dekoncentrált voltam, újra előjöttek. Ez teljesen természetes. István 10 éve egy áruházláncnál dolgozik, középvezetői állásban. Karrierje menedzserként indult, majd miután 5 éve kinevezték részlegvezetőnek, rendszeresen részt vesz az igazgatósági üléseken. A legnagyobb kihívást ezek az értekezletek jelentik számára. Borzasztóan fel kell készülnöm, hogy ilyenkor kitöröljem a tikkelést az emlékezetemből. Ha ugyanis arra figyelek, hogy most nem szabad ezt csinálnom, akkor még erősebb lesz a késztetés. Korábban igyekeztem elviccelni a dolgot, a hümmögést köhögésnek mutatni, máskor, ha megkérdezték, csuklasz, azt válaszoltam, persze. Az értekezletem pedig úgy próbálok segíteni magamon, hogy nagyon-nagyon odafigyelek arra, hogy ki mit beszél, vagy rajzolgatni kezdek. De egy óra elteltével már nehéz uralkodni magamon. Sajnos mindez az előre meneteletemet is befolyásolja. Az egyik hosszú értekezlet után, amikor már nem tudtam visszatartani vagy elkendőzni a hümmögésemet, azt a visszajelzést kaptam, hogy komolyabb terveim eléréséhez fejlődnöm kell a tünetek elnyomásában. A pszichoterápiát próbálják bevetni a megoldásba azzal, hogy kibeszélik a betegek a velük kapcsolatos kellemetlenségeket, kellemetlen helyzeteket, azzal, hogy önmonitorozást csinálnak, tehát figyelik folyamatosan a dolgaikat, így lecsökkennek átmenetileg a tikkek, és a viselkedés terápia keretén belül arra törekszenek, hogy a tikket megelőző késztetés megálljon. Emellett még van egy úgynevezett szokásmódosítási tréning, ezzel is mondom, próbálkoznak. Ez a viselkedés változást irányzó pszichoterápiás irányzat, ami a szokásainkat módosítja, ez egy viselkedés, kognitív viselkedés változásnak az egyik ága.
Ennek keretében megpróbálják a legzavaróbb tikkeket kevésbé problémásra kiváltani, vagyis hát ha már van és megvan, akkor legalább olyan tikkekre cseréljük át, vagy olyan új szokásokat hozzunk be, ami például elviselhető a környezet számára. Gondoljunk csak arra, hogy mi van akkor, hogyha egy obszén mozdulatot, egy oda nem illő karmozdulatot ismétel a Tourette szindrómás. Mondjuk ki, hogy folyamatosan a nemi szervéhez nyúl. Vagy például a középsúlyát megmutatja mindenkinek. Gondoljunk csak arra, hogy ez hányszor volt már félreértve. Nagyon gyakran komoly konfliktusokat is jelentett ez, mert ugye a többiek ezt sértőnek hiszik, vélik, akár még tetlegességük is fajulhat egy ilyen mozdulat. És nagyon-nagyon kellemetlen helyzeteket generál. Olyan szituációkba mehetnek bele a Tourette szindrómások, amelyek akaratukon kívüliek, viszont a társadalom és a környezet mivel nem tudja, és nem vagyunk erre érzékenyek, nagyon gyakran félreértjük, nagyon gyakran olyan helyzetbe hozzuk, ami nem kellemes. A webkonferencia után, a héten szeretnék egy kis filmet megosztani a Tourette szindrómás emberek életéről, és remélhetőleg egy olyan előadást tudok megmutatni önöknek, érdemes lesz erre rákeresni, akár a weblapon, akár a Facebook oldalon is elérhetővé teszem, amelyben egy Tourette szindrómás hölgy beszél arról, hogy milyen nehéz az élete, ő a sündisznó és a keksz szavakat ismétli. Egészen érdekes módon beszélt több mint 10 percet, és nagyon őszintén feltárja azt, hogy itt ez mennyire zavar, és különböző rohamokról is beszél, amikor furcsa hangokat ad ki, és látván egy ilyen embert, megnézvén azt, hogy hogyan is zajlik, és picit élővé tenni azt, hogy mekkora küzdelmet kell bír egy ilyen szituációban levő ember. El sem tudjuk képzelni, hogy milyen rossz lehet nem azt kimondani, amit szeretnénk. Hát igen. Tehát annyira alapvetőnek tűnik, hogy amit gondolok, vagy amit szeretnék kimondani, ki tudom mondani. Ennek a hölgynek is vannak obszcén szavas megnyilvánulásai. Az előadásban el is mondta, hogy neki ez van. Az előadás alatt nem használt ilyet. Viszont olyan furcsa szókapcsolatokat használt pont a tikkek miatt, ami megdöbbentő volt, és számomra az is érdekes volt, hogy egy komoly terminőségű előadásban mennyire megdöbbentő hallani azt, hogy sündisznó, vagy keksz, vagy cica, vagy alabén, olyan szavakat, ami nem a kontextushoz illik, és látni azt, hogy nem tud ellenőrizni. Egy helyben ülni, kerekesszékben adott elő, és látván a viselkedését, a mimikáját, azt hiszem, hogy az egyik legbátrabb előadó, akit valaha láttam, hiszen szeretnénk mindannyian, akik emberekkel beszélünk, a lehető legszebben, legválasztékosabban, leginkább odaillő szavakat használni. És abban a pillanatban, amikor már ezt sem tudjuk megtenni, nagyon kellesen vállalják azt, hogy a publikum előtt beszélnek. És itt fontos megjegyezni az, hogy pont emiatt nem tud ez a helyzet megváltozni, hiszen beszűkül annyira a Tourette szindrómás életköre, vagy élettere, hogy egyszerűen nem lesz kivel, akivel meg tudná osztani a történeteit. Csak én itt szeretném az emberi oldalát is egy kicsit körüljárni. Szeretném, hogyha a furcsán viselkedő emberektől nem félnénk,
Mert ugye azt gondoljuk, ha valaki állandóan grimaszol, és nagyobb piacokon ha láttunk ilyet, azt gondoljuk, hogy vagy drogozott, vagy részeg, vagy őrült, jobb ezt elkerülni, biztos valamit akar, azért kacsingott rám, és olyan félreértéseknek kéne a lehetőséget ez a szindróma, hogy lehet, hogy annak az embernek épp szüksége lenne segítségre, mi meg elmenekülünk, vagy megbántjuk. Nagyon-nagyon köszönöm, Réka, ezt a nagyon fontos, lényeges kiegészítést, mert sokkal empatikusabban fogunk ezután az ilyen emberekre tekinteni, ha találkozunk velük. Még egyszer mutatom, hogy van megoldás, mégpedig a tünetek mögötti konfliktusok tisztázása. Tehát, ha ismerem azt a germán gyógytudományból, hogy milyen tünetek mögött, milyen fel nem oldott konfliktusok húzódnak meg, akkor ezt az egészet le lehet zárni. Természetesen érzelmi megoldásra van szükség. A Meisterenten néhány hallgatással ne feledjük, hogy konfliktus aktív szakaszban, ugye a konfliktus tömeget csökkenti, és lehetővé teszi a megoldást, de mindenképpen nekünk kell a dolgokat megoldanunk, a dallam helyettünk nem fogja befejezni a programot, viszont segít kivezetni ezeket az elakadt programokat. Tehát ezért mondom, hogy van megoldás, csak kérdés, hogy milyen mértékben vagyunk hajlandóak foglalkozni a germán gyógytudománnyal. A hitek és tévhitek a Tourette-szindróma kapcsán, illetve komplikációkról is szólni szeretnék. Egy nagyon lényeges dolog, hogy nem öröklődő betegség. Olvastam bizonyos weblapokon ilyet, hogy olyan történetet, amiben ugye az édesapának voltak tikjei, megnyugtatták, hogy a gyerek nem örökli, és mit ad Isten, a gyerek örökölte. Nem örökölte a gyerek mindig másolja a szülőket. Ne feledjük el, amikor öröklődésről beszélünk, akkor gondoljunk bele az ikerkísérletekbe is, amit végeztek, és kiderült, hogy az iker, tehát szétválasztott ikrek különböző családokhoz kitett árva gyerekek, az nevelőszülők szokásait vették fel, és ennek következtében alakultak ki olyan betegségei, amilyen a nevelőszülőknek is. De ha ugyanazt a konfliktust megéli egy családon belül a gyermek is, mint a apuka megélte, mert ugye vannak családi titkok, amiről nem beszélünk, akkor nála is természetesen ugyanazok a tünetek fognak jelentkezni. Nagy különbség van, kérem szépen, kényszerbeteg, Tourette-szindrómás és hiperaktív gyerekek között. A hiperaktív gyerekeket általában nem zavarja a tükkelés, viszont a kényszereseket annál inkább, mert ezek még szoronganak is, és az a probléma, hogy a komolyabb gond azért lesz, ugye mert a mérleg jobbra súlyozott, vagyis depresszió társul a meglévő tünetekhez. Mit jelent ez, hogy a mérleg jobbra súlyozott? Csak ismétlésként hozom be Hammer doktor könyvéből ezt az ábrát. Ugye a kezesség dönti el, hogy az agykérgi szinten a konfliktusok melyik oldalra fognak becsapódni, és a sinek döntik el, hogy milyen lesz a viselkedésünk. A jobb oldalt itt, tehát az agykérgi terület magaságában készült vázlatos rajz egy koponyacétéről. Itt jobb oldalt vannak a férfias birtokzónák, bal oldalt vannak a nőies birtokzónák. Pillanat, türelem, és hozom. A nőies birtokzónák tehát azt jelentik, hogy ha itt becsapódott egy konfliktus, akkor ez az oldal lezár, és a viselkedése fius, azaz mániás lesz az illetőnek. Ha viszont a férfias
oldalon csapódik be egy konfliktus, mondjuk a birtokzónába egy birtokféltés, birtokvesztés, bosszankodás vagy területjelölés, akkor természetesen a férfias viselkedés lesz stoppolva, és a nőies, befelé forduló, depresszív hangulat lesz az irányadó. Tehát az, hogy valakinek a viselkedése depresszív hangulatú, vagy mániás, vagyis feldobottabb, ez attól függ, hogy a kérgi szinten melyik oldalt van lezárva a birtokzónája. A jobbkezeseknél ugye tudjuk, hogy a harmadik konfliktus beállítja a mérleget, mert a jobbkezes férfi és nő esetében, ha a mérleg éppen mániás állapotban van, itt látjuk az első képen, a harmadik konfliktus oda csapódik, ahol már van egy, ahol éppen súlyozott a konfliktus, és így még inkább fokozódik a mánia. Ugyancsak jobbkezeseknél, ha a mérleg állása szerint ő most éppen depresszív, jön a harmadik konfliktus, akkor még depresszívebb lesz az illető. Ezek lesznek a megvigasztalhatatlan emberek, akik egész életükön át depressziósok lesznek, és marékszám szedik a gyógyszereket. A balkezes férfi és nő esetén, ha mondjuk az alapállásban éppen egy mániás szakasz van, akkor a lóugrás miatt, ahogy Hammer doktor ezt elnevezte, idézőjelbe, náluk nem a súlyozott oldalra, hanem az ellenoldalra fog a harmadik konfliktus becsapódni, és ezáltal a mérleg átbillen. Ez lesz az, hogy a balkezesnek változik a hangulata, hol nagyon vidám, hol nagyon szomorú. Itt van a másik helyzet, amikor depresszív állapotban volt a balkezes férfi és nő, természetesen a túloldalra érkezik a harmadik konfliktus, és átmegy a viselkedése mániásba. Itt elég csak arra gondolni, hogyha három konfliktusa van egy balkezesnek, vagy éppenséggel kettő. A helyzet ugyanaz, mert billenni fog a sineknek megfelelően mindig a mérleg állása. A jobbkezeseknél is billeg a mérleg, amíg két konfliktusról beszélünk, viszont a harmadik konfliktus után beáll a végleges helyzet. Ezt csak emlékeztetésként szerettem volna elmondani, ugye a szexuális viselkedés zavaroknál, a birtokkonfliktusoknál, ezekről a kérdésekről részletesebben beszéltem. Tehát akkor mi a közös a Tourette-szindróma és a tejre kialakuló ekcéma között? Amit azt a bevezetésben is elárultam, az a mód, ahogyan kialakul. Vagyis mindkét esetben a DHS pillanatában több konfliktust élünk meg. Ez lesz az első, ami lényeges, és az asszociatív gondolkodás fogja eldönteni, hogy egyáltalán milyen programot indítok el, és természetes, hogy hányat. Amikor már több program is elindul, akkor a sinek meg fogják határozni, hogy mikor melyik tünetünk kerül előtérbe. Most a DHS pillanatában tehát a sinek kialakulnak, és azért kellene érzelmileg lezárjuk a napjainkat, nem győzöm eleget kihangsúlyozni, hogy ne legyenek ilyen problémáim. És ebben segítünk azoknak az embereknek, akiket érdekel, hogy ezt hogyan lehet megtenni egy háromnapos alapképzésen, sőt a további folytatásban egyéb képzéseken, ahol már csak ezzel foglalkozunk. Most az érzelmileg le nem zárt, elakadt értelmes biológiai programok tüneteit azt fogja meghatározni, hogy éppen melyik sínre lépünk rá, és ezáltal változatos lesz a tünetünk, és ezért lesz változatos a Tourette-szindrómás betegnek is a tünete, illetve ezért lehetséges, hogy tejet iszom és ekcémás leszek. A germán gyógytudomány, úgy gondolom, ismételten bebizonyosodott, hogy alap a megértéshez, a felismeréshez,
a megelőzéshez és a megoldáshoz. Mert ha megértem, felismerem az okokat, akkor fogok tudni megfelelő megoldást alkalmazni, és ha ismerem a dolgokat, akkor a megelőzéshez pont azt kapom, ami szükséges. Vagyis rámutat arra, hogy nem azoktól a tényezőktől függnek a betegségeink, amelyekre hivatkozik az akadémikus orvoslás, hanem attól függ, hogy hány fel nem oldott érzelmi megrázkódtatásom van, hogy ez éppen konfliktusaktív vagy megoldási szakaszban van, és éppenséggel az is, hogy a konfliktusaktív szakaszban mennyit ültünk. Mert ugye ne feledjük, hogy a tüneteknek a súlyosságát az határozza meg, hogy mennyit ültünk a konfliktusaktív szakaszban. Az egyes külön programok betegségek idézőjelben felismerésével felismerjük az okokat, tudjuk, hogy mi okozza a tüneteket, és elkezdhetünk egy valós kezelést a valós gyógyulásunknak az érdekében. Aztán azt se feledjük el, hogy érzelmileg kéne lezárjuk a konfliktusainkat ahhoz, hogy valós megoldást kapjunk, vagy kerülhetjük a sineket egy életen át. Én úgy gondolom, hogy a sinek kerülgetése elsősorban a vadállatok története. Ők nem képesek tudatosan félelmet feloldani, és megbocsátani, és egyéb ilyen dolgot tenni, de ők is éreznek, és ezért van érzelmileg elindított biológiai programuk. Viszont mikor sinre kerülnek, akkor menekülnek. A háziállatok azért élnek meg annyi betegséget, mert folyamatosan újból meg újból sínre kerülnek, nem a természetes körülmények között élnek, tehát ezért fognak a háziállatok megbetegedni. Mindig mondom, hogy a vadállatok nem szoktak állatorvoshoz járni. A germán gyógytudomány tehát tényleg tudomány, mert reprodukálható, összehasonlítható, előre jelezhető, vagyis rendelkezik a tudományosságnak minden ismerőjével. Ugyanezt nem mondhatjuk el a mai medicinára, hiszen az hipotéziseken alapul. De már olyan régóta mondjuk, hogy úgy van, hogy elhisszük, hogy ez egy régen bebizonyított valami, és kiderül, hogy nem, még mindig hipotézis. És ne feledjük el, hogy lehet logikus a gondolkodásunk, de nem biztos, hogy amiről beszélünk, az még igaz. Az embriológiára és az öt természettörvényre épül a Hameri medicina, és pontosan ezért van az, hogy reprodukálható, vagyis minden halálfélelemben lévő betegnek lesz tüdőszövet szaporulata, nyilván annak függvényében, hogy a saját haláláról van szó, vagy valaki másnak a haláláról. Mert a félelmeinket másokkal kapcsolatban is megélhetjük, de az is mi ránk fog hatni, ezt se felejtsük el, mondjuk ha Tourette-szindrómára gondolunk. És mivel itt nincsenek kérem szépen véletlenek, felesleges a statisztika és az állatkísérletek. Itt nincsenek véletlenek, itt ha megtörtént a konfliktus, kimutatható az agyi CT-n a megfelelő szakaszban lévő Hameri góc, és meg lesz rá a szervi válasz. Azok a betegségek, amelyek hiánybetegségek, fizikai tényezők, kemoterápia vagy sugárkezelés következményeként lépnek fel, azok nem lelki eredetűek, azoknak nincs Hameri gócuk, kérem szépen. Tehát a lélek agyszerv tengely az a krónikus betegségek megfejtésében, illetve hát az egyszeri betegségek megfejtésében is segítséget nyújt számunkra, hiszen a tünetekből és a beteg elmondásából már is tudhatjuk, hogy mi a történetnek a lényege. A legjobb megelőzés érzelmileg megoldani a DHS-t minden nap, és akkor nem fogunk szenvedni tovább tudományosan. Köszönöm mindenkinek a figyelmet, és a fórumban megkérek mindenkit, hogy először a témával kapcsolatos kérdéseket tegyük fel. Nyilvánvaló, hogy a
többi kérdésre is válaszolni fogunk.